Kereskedelmi és Iparkamara kommunikációs munkatársa. Önök a Kamara és a Dél-Magyarország Napilap közös podcastjét hallják. Mai vendégünk Körmöci Eszter, az Enterprise Europe Network délalföldi irodájának vezetője, és Gyimesi László, a Mystic News Hungary Kft. Tulajdonosa, az Enterprise Europe Network délalföldi követe. Szeretettel köszöntelek benneteket a stúdióban. Köszönjük szépen a lehetőséget, és örülünk, hogy itt lehetünk. Szintén köszönöm a lehetőséget, üdvözlök minden hallgatót. Először Eszterhez fordulok, hiszen a mai podcastunk témája az Enterprise Europe Network. Arra kérlek, hogy mesélj, hogy pontosan miről is szól ez a hálózat, mi mindennel foglalkoztok, hiszen itt az elmúlt podcastek során már hallhatták a hallgatók ezt a kifejezést, azt is, hogy EN, de teljes mértékben nem tértünk ki arra, hogy pontosan mi mindennel foglalkoztok. Az Enterprise Europe Network az Európai Bizottság hivatalos vállalkozásfejlesztési hálózata. Ez azt jelenti, hogy kis- és középvállalkozásoknak igyekszünk segíteni mindenféle olyan kérdésben, ami külföldi piacra lépés, kapcsolatépítés tekintetében felmerülhet, partnerkapcsolatépítés, információk, tanácsadás, és minden, ami egy vállalkozónál a külföldi dolgokkal kapcsolatban felmerülhet. Van egy követi hálózata is az Enterprise Europe Networknek, ugye 2 követ már járt a stúdiónkban, és most a 3. követet is itt köszönhetjük. Mesélj egy picit kérlek arról, hogy miről szól ez a program pontosan. Az ENS követi rendszert azt 2012-ben hívtuk életre, mert azt éreztük, hogy nagyon-nagyon sokféle szolgáltatásunk van, és nagyon nehezen tudjuk úgy bemutatni, hogyha nem mutatunk élő példákat hozzá, és azt láttuk, hogy ha olyan vállalkozókat tudunk mutatni, és olyan sikertörténeteket, akik már tudták hasznosítani a szolgáltatásainkat, akkor sokkal hatásosabb és izgalmasabb az információ a többi vállalkozás számára, és nagyon nagy szerencsénk van, mert nagyon csodás követeket sikerült találnunk. Ugye 4 követünk van. Dr. Letoha Tamás volt a farmakoidával az első, ugye a tudományos szféra, gyógyszerkutatásokkal foglalkozik, aztán a Déli Farm Kft-től Palotás Sándor, aki az agrárium, állattenyésztéshez kapcsolódó tanácsadás és kereskedelem. A harmadik volt Zödi Sipos Mária, aki IT területről, a Create IT Solutions Kft-vel. Ővelük úgy nagyjából azért sikerült a régió fő tevékenységi köreit is lefedni, és a negyedik, eddig az utolsó, de reméljük, hogy majd még többen is követni fogják, Gyimesi László. Őt pedig már szándékoltan is a tapasztalatok alapján azért is választottuk, mert azt éreztük, hogy azon kívül, hogy egy hiteles és sikeres vállalkozó kell, hogy legyen a követünk, azon kívül nagyon fontos, hogy egy jó személyiség legyen, példaértékű kezdeményezésekkel, és ővele nagyon-nagyon jól együtt tudunk egyébként dolgozni is. Milyen szempontokat vesztek figyelembe, amikor követet választotok az EN-ben? Ez egy jó kérdés. A legfontosabb az a hitelesség, úgy gondolom, illetve az, hogy legyen egy jó kialakult munkakapcsolatunk, meg valamilyen sikersztorink már az adott vállalkozással. Ezek a legfontosabb szempontok, de ahogy mondtam, a szektort is figyelembe szoktuk azért venni, hogy minden régióból, olyan szektorokból választottunk eddig követeket, akik azt a régiót be tudják mutatni. És akkor közben fordulok Gyimesi Lászlóhoz. Hogyan fogadtad ezt a lehetőséget, hogy követ lettél az EN-ben, és mit jelent számodra ez a szerep? Nagyon örültem a megkeresésnek, és ezúton is még egyszer köszönöm, tényleg nagyon megtisztelő. Itt már most zavarba jöttem a szép szavaktól, amelyek engem jellemzett, illetve a vállalkozásomat, Eszter. Alapvetően nekünk ez egy nagyon tényleg büszkeség, és örülünk neki, hogy képviselhetjük az EN-t ebben a szférában, illetve ebből a szemszögből is. Igyekszünk eleget tenni ennek az igen felelősségteljes felkérésnek, de hát remélem azért sikerül. Hogyan látod a Mystic News Hungary Kft. Tulajdonosaként és EN követként is, hogy ez a hálózat mi mindenben tud segíteni a vállalkozásoknak? Alapvetően a mi vállalkozásunkról azt kell tudni, hogy jó pár évvel ezelőttig mi még export túlsúlyos vállalkozás voltunk, tehát ez azt jelenti, hogy az árbevételen belül nagyobb volt az export részaránya, mint a belföldi értékesítés. Az utóbbi pár évben ez egyébként megfordult, ez nem azért van, mert az export visszaesett, hanem sokkal inkább azért, mert a belföldi piacot is sikerült egy kicsit jobban bekebelezni. Mi picit fordítva jutunk föl erre a lóra, ugye azt szokták mondani, hogy amíg nem vagy erős márka, erős brand mondjuk az adott országból, vagy tehát így most esetünkben Magyarországon, addig ne nagyon próbálkozz külföldre menni. Mi mégis voltunk olyan kis naivak, hogy megpróbáltuk, és végül is működött a dolog, és ott megerősödve, amikor már több mint 20 országban jelen volt a márkánk, kezdtük el a magyarországi piacot kicsit jobban fölépíteni. Ennek egyébként az a prózai ok, hogy Magyarországon kimondottan nagy a verseny, és rengeteg nagy világmárka van jelen itt Magyarországon, akik közül szintén vannak sokan, akik magyar eredetűek, csak úgy, mint mi. Úgyhogy ez egy elég nehéz piac, úgyhogy össze kellett magunkat szedni külföldön, hogy belföldön tudjunk érvényesülni.
Ezáltal én azt gondolom, hogy az Eszterék is azt látták a mi cégünkben, hogy van bőven tapasztalat külföldön, és talán emiatt hiteles információkkal és milyen best practice-ekkel tudunk szolgálni az arra nyitott vállalkozók számára. Ha már külföldnél tartunk, akkor Esztertől kérdezem, hogy a délaföldi régió vállalkozásait az EN hogyan segíti a külföldi piacra lépésben ahhoz, hogy nemzetközivé váljanak? 2 fő szolgáltatás típusunk van, az egyik a partnerkapcsolatépítést szolgálja, a másik pedig alapvetően információkkal, tanácsadással segíti a vállalkozásokat. A kapcsolatépítésre egyrészt van egy online adatbázisunk, ebbe teljesen díjmentesen be lehet kerülni, illetve lehet benne keresgélni mindenféle üzleti ajánlatot. Ez a teljes Enterprise Europe Network hálózatban elérhető összes országból, közel 60 országból tartalmaz partnerkereséseket, hasonlóan kis- és középvállalkozásoktól, és amitől ez még érdekes, hogy minden vállalkozás úgy tud ebbe bekerülni, hogy az ottani Enterprise Europe Network-ös kollégákkal kapcsolatba lép, tehát hogy minden alkalommal ellenőrzött cégek, hiteles cégek információk kerülnek be ebbe az adatbázisba. A másik lehetőség a kapcsolatépítésre az a üzletember találkozó kiállításokon való részvételek. Ugye itt is most már a Covid óta azért onlineban is sok lehetőség van, de azért a személyes az még mindig azt gondolom, hogy hatékonyabban, jobban működik, és talán jobban is szeretik. Nagyjából hasonló a sikerrátája egyébként nálunk legalábbis a kettőnek, az adatbázisos és az üzletember találkozós kapcsolatépítésnek. Szerencsére mind a kettőn keresztül azért szép számmal vannak sikereink. A másik vonal pedig ugye a tanácsadás, információnyújtás. Ha bármi olyan témában van szüksége segítségre a vállalkozónak, ami külfölddel kapcsolatos, legyen az EU-n belül vagy EU-n kívül, akkor mindenféle információt szintén a kinti kollégák segítségével tudunk beszerezni, tehát az ottani kollégák megkeresésével, az ottani aktuális jogszabályokból, adatbázisokból dolgozva tudunk nekik információkat begyűjteni. Ez lehet egy egyszerűbb információ, egy konkrét adat, akár egy versenytársról, vagy egy megkeresés esetén, hogy az a vállalkozás tényleg működik-e, tényleg az a cég azokkal az adatokkal, azzal a képviselővel, aki őket megkereste, az hitelese, lehet benne bízni, illetve akár komplexebb van, akár egy piacra vitel, forgalomba hozatalnak a területén tudunk nekik információkat adni, megfelelő tanácsadókat, szervezeteket, hatóságokat. Említetted a sikerszót, többet is magatokénak tudhattok egyébként a hosszú évek során. Melyeket emelnéd ki, amire igazán büszke vagy, és ugye meghatározó a hálózat működésében itt a Délalföldön? Az egyik legutóbbi sikerszériánk az EN Energy pályázat volt. Ugye erről már készült egy podcast, amit érdemes meghallgatni, és ennek a pályázatnak hamarosan jön ki az újabb köre, úgyhogy érdemes lesz majd figyelni. Itt ugye környezettudatossággal, fenntarthatósági célokhoz lehet forrásokat, 10 000 eurós forrást szerezni, tehát ezt mindenképpen érdemes, és itt nagyon-nagyon jól szerepeltek a délalföldi vállalkozások. 8 vállalkozásnak sikerült ebből a forrásból juttatnunk, úgyhogy ennek nagyon-nagyon örülünk. Ezen kívül nyilván sikertörténeteink vannak a külpiacra lépésben is. Itt elsősorban azért azt látjuk, hogy az EU-n kívüli kapcsolatokban van szüksége segítségre a vállalkozásoknak, azért az EU-n belül már sok bejáratott kapcsolat van, meg nincs annyi speciális ügy talán, úgyhogy itt főleg a harmadik országokkal kapcsolatban vannak sikereink, illetve, ahogy említettem, a partnerkapcsolatok tekintetében is egészen eredményeket értünk el, itt üzletember találkozón is, illetve adatbázison keresztül is hasonló arányokban. Ha már sikernél tartunk, visszafordulunk Gyimesi Lászlóhoz, hiszen akik jártak egyébként az október elején megtartott női vezetői klubunk céglátogatásán, ami a Mystic Nails Hungary-nél zajlott, hallhatták, hogy az országban legtöbbet díjazott cégről van szó a műköröm alapanyagok gyártása területén. Mi inspirált arra, hogy ezt a céget létrehozd, és hogy mi minden segített az, hogy ilyen sikereket érjetek el? Nagyon rövid és kiábrándító válasz lesz erre a kérdésre. Nem az én ötletem volt, hogy ezt a vállalkozást csináljuk, hanem a nővéremé. Ugyanis 2-szeres műköröm olimpiai bajnok, mert hogy ilyen is van, és az ő álma volt az, hogy megalkossa a saját műköröm brandjét, saját műköröm márkáját. Ennek egyébként az oka az volt, hogy nagyon innovatív szemléletű műkörömös volt, és olyan technikákat akart használni a napi munkája során a szalomba, amihez olyan alapanyagok kellettek, ami nem nagyon volt még megtalálható akkor Magyarországon. És akkor innen jött az ötlet, hogy fú, de jó lenne, ha mi egy ilyen innovatív márka lennénk.
és hát behúzott engem ebbe a sztoriba körülbelül egy év unszolása után. Én akkor még egyetemre jártam, én profi futballistának készültem, ez egy kevésbé nagy sikersztori, maradjunk annyiba, de a lényeg az, hogy csak meggyőzött, hogy adjunk ennek egy esélyt, és hát nyilván nem bántam meg, de ezt mindig elmondjuk, amikor így ketten beszélgetünk, vagy akár így négyen szűk családi körben, hogy biztos nem kezdenénk újra, és nem csinálnánk újra, így, hogy tudjuk, hogy mennyi áldozattal és munkával jár. Tényleg főleg egy saját márka fölépítése. Az első 15 év az egy elég kemény menet volt. A Balogh Petya szavait idézve ő szokta azt mondani, hogy a vállalkozó az első 10 évben többet jár az arcán, mint a talpán. Ezt mi is megtapasztaltuk, de aztán az utóbbi 5-6 év már a kellemesebb sztori, de hát nyilván benne van rengeteg munkaidő, energia. Szóval röviden nem az én ötletem volt, én becsatlakoztam ebbe, ugyanúgy édesanyám, édesapám, ebből kitalálható, hogy egy családi vállalkozás, de most már csak nem 40 fővel vagyunk jelen itt Dél-Magyarországon, Szeged városában, és lokál patrióta módon itt is képzeljük el a jövőnket. Az igényeket hogyan látjátok? Növekszik így az évek során? Mi a tapasztalat itt Délalföldön? Igen, bocsánat, még az előző kérdés a díjakra nem nagyon tértem ki. Hát igazából csak annyi, hogy hála Istennek külső szervezetek is észrevették, hogy amit csinálunk, az ugye elég jó és példaértékű lehet, és kaptunk egyszer egy díjat, és ennek nagyon megörültünk, aztán kaptunk még egyet, aztán körülbelül olyan volt szerintem, hogy minden zsűribizottság azt látta, hogy ha már ennyi díjat kaptak, adjunk mi is nekik. Ez a leegyszerűsített történet, de igen, nagyon büszkék vagyunk a díjainkra, van ezek között üzleti etikai díj, van a termékekkel kapcsolatos érték és minőség nagydíj, ami a korábbi magyar termék nagydíjnak az utódja, de lettünk évszéchenyi vállalkozása is, Forbes családi vállalatok külön díjat nyertünk, és a többi, szóval tényleg rengeteg. És akkor az igényeket illetően mi azt tapasztaljuk, hogy viszonylag szerencsés szegmens a szépségipar, mert mondjuk azt, hogy válságállóbb, tehát nem azt mondom, hogy válságálló, de válságállóbb, mint sok más piac. Tehát még most mondok egy egyszerű párhuzamot, mondjuk háztartási gépekből lehet, hogy most éppen nem annyira sokan cserélnek mondjuk hűtőt, meg tévét, bár mondjuk a karácsony ebből a szempontból mindig kivétel, de ettől eltekintve mondjuk ez az év vagy a jövő év nem biztos, hogy a fehér árunak fog kedvezni. Addig a szépségiparban annyira nem tetten érhető a hanyatlás, mert én úgy tudom ezt már inkább magamban megfogalmazni, hogy a mindennapi jóléthez hozzátartozik a szép és ápolt manikűr és köröm a hölgyek tekintetében, és erre nem úgy tekintenek, mint valami extra kiadás, hanem úgy, hogy ez egy alap szükséglet már, ami egyébként még egészségügyi okokkal is magyaráztatott valakinek, akinek tényleg műkörme van hosszú ideje, ott indokolt is sokszor, hogy tényleg műkörmöt hordjon továbbra is, mert neki ez kedvező megoldás adott esetben a körmére vonatkozóan, mert olyan, nem tudom én, betegségei vagy egyéb dolgok vannak, amit, hogyha műkörmöt hord, akkor sokkal inkább visszaszorul. De ez csak egy dolog, én azt gondolom, hogy inkább itt már ez az alapszolgáltatás beépült a mindennapi életbe, ugyanúgy, mint egy fodrász vagy kozmetikus is. És a legtöbbet, ha jól tudom, statisztikában a műköröm szolgáltatásokat veszik igénybe, tehát többet, mint a fodrászt és a kozmetikát. Egyébként ezt én magam is tanúsíthatom, hogy műköröm az mindig a fő szempont, a fodrászt azt valahogy hátrébb sorolom. Műköröm viselőként pontosan tudom, hogy folyamatosan újabb színek, újabb technikák jelennek meg. Hogyan lehet ezzel lépést tartani? Hát leginkább úgy, hogy mi találjuk ki. Ez a legegyszerűbb, de igen, de ez egy nagyon innovatív szakterület és iparág, rendkívül, egyrészt a divat is, ugye egy meghatározó szempont, ami már alapvetően azt is nehéz lekövetni sokszor, hogy mennyi újdonság jelenik meg, és milyen igények vannak, aminek meg kell felelni. De igen, alapvetően ezek a termékek, kemikáliák egyébként érdekes dolog, mert szabályozási oldalról kozmetikumnak minősülnek, de ezek inkább kemikáliák. Ebből adódóan viszont van bennük innovációs tartalék bőven, és könnyen alakítható ki olyan új termékek, és hozzájuk olyan új technikák, amik mondjuk formabontó jellegűek, és addig nem volt a piacon. Az elmúlt pár évben egyértelműen a géllak, az utóbbi 10 évben a géllak volt a legmeghatározóbb innováció, de az elmúlt 3 évben az úgynevezett akrilgél az, ami most feltörekvő mi voltját éli, és ez gyakorlatilag a zselés és a porcelán műköröm építésnek a keveréke. Most 2 szakzsargon mondtam, nem feltétlenül mond ez sok mindenkinek valamit, de a műkörmösök biztos tudják. Szóval, hogy nagyon innovatív maga a piac is, és hál' Istennek, mivel jó szakemberekkel rendelkezünk K+F vonalon, ezért ebben is élen tudunk járni.
Ha már itt tartunk, egyébként pont most nyertünk egy innovációs díjat a legújabb termékcsaládunkkal, de arról majd talán kicsit később. Hát gratulálunk ehhez. Igen, és mielőtt tovább mennénk, ha már karácsony, ha már trendek, idén karácsonyra mi a műkörmös trend? Mi az, amit kitaláltatok idénre? Idén karácsonykor az a műkörmös trend, ami minden karácsonykor, tehát csillám hátán, És csillogjon és piros legyen, ez gyakorlatilag ez minden évben ismétlődik, hogy ide nem kell olyan túl sok újdonságot kitalálni, ez megy magától. Eszterhez visszafordulnék, és arról érdeklődöm, hogy maga az EN hogyan segíti a helyi vállalkozásokat abban, hogy innovatívak legyenek, és most ami a manapság nagyon fontos, hogy fenntarthatóvá váljanak. Nagyon fontos előnye azt gondolom a hálózatnak az, hogy igyekszünk mindig az aktuális kihívásoknak, az aktuális vállalkozó igényeknek megfelelni. Ennek megfelelően a digitalizáció, a fenntarthatóság, az innováció az egyre jobban fókuszba került nálunk is. Nagyon-nagyon sokféle szolgáltatással igyekszünk ezekben is segíteni. Akár a fenntarthatóságban, akár az innovációban is vannak különböző felméréseink, amivel a menedzsmentet, a cégvezetőket tudjuk segíteni. Vannak olyan felmérések is, amiben akár a teljes céget, az összes munkavállalót be lehet vonni. Vannak olyanok, amiben akár egy kisebb csoporttal is el lehet indulni, és nagyon-nagyon jó információkat ad, azt gondolom már a felmérésnek a kitöltése is ahhoz, hogy átgondolja a cégvezető, illetve a kollégák, hogy lehetne jobban, tudatosabban szervezni a feladatokat, hogy az innovációt, a fenntarthatóságot jobban támogassák. Egyébként ezekkel a felmérésekkel abban is tudunk segíteni, hogy egy nagy nemzetközi adatbázisból egy benchmark reportot is tudunk leszedni, tehát össze tudják hasonlítani az eredményeiket, és ez alapján tudunk javaslatokat megfogalmazni, hogy mivel lehetne még jobbá, még erősebbé tenni a szervezetet. Akár a szervezeti működés struktúrát, akár a kommunikációs csatornákat, akár egy konkrét projektre vonatkozóan is. Az imént már hallhattuk, hogy a Miss Fitness életében jelen van az innováció. Mi mindenre fókuszáltok az innováció során, és mit tesztek annak érdekében, hogy egy ilyen cég, mint a tiétek fenntarthatóvá váljon a piacon? Szerintem nagyon fontos azt leszögezni, hogy amikor innovációról beszélünk, akkor nagyon sokszor még az emberek fejében egy termék vagy szolgáltatási innováció jelenik meg, de innováció az rengeteg dolog lehet, és egy folyamat innováció, egy optimalizálás, egy raktározási, logisztikai megoldás, vagy éppen az, hogy elkezdjünk használni EMI alapú szoftvereket. És nekem az innovációval kapcsolatban én ezt szeretem nagyon tágan értelmezni, és nekem az a beidegződésem vállalkozóként, hogy ez egy folyamatos, állandó dolog kell, hogy legyen, ami már lassan nem azt gondolom, hogy versenyelőny, hanem inkább a túlélés záloga. Tehát ez valahogy a baseline, amit meg át kell ugrani. Tehát ha valaki nem elég agilis, a szervezete nem épül arra, hogy folyamatosan tudjon innoválni, és erre nincs megfelelő igény, akkor az valószínűleg hosszú távon nem lesz fenntartható. De egyébként természetesen termékben, szolgáltatásban is lehet innoválni, de mégis azt gondolom, hogy nagyon sokan inkább csak erre fókuszálnak, pedig tényleg rengeteg más, mondjuk, hogy ügyfélszolgálaton valamit optimalizálunk, és még user-friendly lesz, vagy a weboldalunk, mondjuk a webshopunk UX szempontból, tehát felhasználói élmény szempontjából jobb lesz, beintegrálunk egy új fizetési módot, és még sorolhatnám, ezek mind-mind innováció. De nem szeretnék elmenni a termékinnováció mellett sem, mert most nagyon büszkék vagyunk rá az idei termékinnovációnkra, ami a szenzitív termékcsaládunk, és azt kell tudni róla, hogy a műkörmös piacon teljesen egyedülálló módon, Magyarországon legalábbis, ez biztos, hát Európa és világszinten nem merjük még kijelenteni, ahhoz kellene egy komolyabb piackutatás, de Magyarországon ez az első és egyetlen bizonyítottan hipoallergén műköröm alapanyag termékcsalád. Ez azt jelenti, hogy konkrétan tesztel, egy nemzetközi akkreditált laboratóriummal tesztel igazolt hipoallergén minősítést kapott, ezáltal hivatalosan is használhatja ezt a megjelölést, és természetesen nem azt jelenti, ez fontos, hogy egyáltalán nincs benne a pakliba, hogy allergiás reakciót okozhat. A hipoallergén a kozmetikumoknál azt jelenti, hogy abszolút minimalizálva van ez a kockázati faktor, úgy lett a termék összeállítva, az összetevők összeválogatva, azok aránya beállítva, és ráadásul ez a termékcsaládunk elnyerte a Magyar Brands innovációs díját is 2024-ben, úgyhogy ezzel most rendesen döngetjük a mellünket, mert azt gondolom van mire, mert tényleg egy egyedülálló innováció, ami Magyarországon még jelenleg nincs senkinél. Kérdés, hogy lesz-e egyáltalán, mi minden esetre ezt a vonalat biztos, hogy tovább fogjuk erősíteni.
Gratulálunk az elismeréshez, köszönöm. És akkor én kérdezem azt hiszem, hogy egyébként ennyi allergiás van a nők körében, akik műkörmöt kérnek, hogy szükség volt erre a termékcsaládnak a létrehozására? Igen, ugye nagyon sokan használják ezeket a termékeket, nagyon sok, nem csak a műkörmösök, ugye ez egy érdekes dolog, mert műkörmös használja, de a vendég hordja, és nagyon sok nagyon sok hölgy hord, épített körmöt, géllakot és a többi. És természetesen előfordul az allergia, most nem azt mondom, hogy rengeteg, meg óriási nagy számban, de pont azért, mert óriási a merítés, ezért már számszerűségében az allergiások, vagy érzékenyek, vagy szenzitívek, azoknak a száma is azért elég magas, ha így nézzük. Lakosság arányban viszont talán nem annyira. De most ettől függetlenül azért vannak jó páran, akik érintettek, és ez abból adódik leginkább, amit próbálunk edukálni is, hogy tényleg érdemes azt elkönyvelni magunkban, műkörmösként és vendégként is, hogy ezek kemikáliák. Kozmetikumnak vannak, vagy kozmetikumként vannak szabályozásban, de alapvetően ezek kemikáliák, ez azt jelenti, hogy olyan dolgok, olyan összetevők vannak benne, ami nem föltétlenül arra lett specializálva, hogy egyébként kozmetikumokban ez megjelenjen. Természetesen biztonságos a használatuk, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy ez egy ellenőrző dolog, de ettől függetlenül előfordulhatnak allergiás reakciók, és ezt érdemes elrakni hátra a kisagyba, hogy igen, ha én műkörmös vagyok, vagy ha én vendégként műkörmöt csináltatok, benne van a pakliba, hogy allergiás reakcióm lesz, és ebből a szempontból valóban érdekes egy olyan termékcsalád, ami ezt a kockázatot a lehető legkisebbre csökkenti. Még lennének kérdéseim a műkörömekkel kapcsolatban, de vissza kell kanyarodjunk az EN-hez. Vállalkozóként hogyan látod, miért érdemes fontolgatniuk a vállalkozásoknak, azt a társaidnak, hogy csatlakozzanak az EN hálózathoz, és akár követté váljanak? Igen, azt gondolom, hogy egy óriási kiugrási lehetőség vállalkozóként, kisvállalkozásként, főleg Magyarországon, hogyha külföldi kapcsolatokval tud gondolkodni valaki. Nyilván első körben az export az, ami a legnagyobb buli, hogyha fogalmazhatunk így, de ne feledjük el, hogy beszállítói oldalon is nagyon sokszor nagyon jó kontaktok jönnek külföldről. Ha csak a mi portfóliónkat nézzük, a beszállító 90+% külföldi, nem hiába. És például itt nyilván nekik devizában kell fizetni, nagyon jól jön, ha van deviza árbevétele is az adott cégnek, mert mondjuk akkor már éppen ezt az árfolyam kockázatot, ami hát néha-néha felmerül ilyen 410 forintos eurónál bagatel nyilván, akkor ez így tök jó, mert kezelve van, és nem vagyok túl optimista a jövőre nézve, hogy hol fog megállni ez a forint gyengülés, na mindegy, ez most csak ilyen side issue. Tehát a lényeg az, hogy szerintem azért érdemes a szolgáltatást igénybe venni, mert nekem nagyon az a tapasztalatom, hogy beszállítót mindig könnyebb találni, mint vevőt, főleg külföldön. És kisvállalkozásként saját csatornákon ezt megoldani, saját erőből, ez valami iszonyatos nehéz dolog, vagy óriási szerencse kell hozzá, hogy összejöjjön. És azt gondolom, ha valaki exportálni szeretne, akkor amellett, hogy nagyon jól ki kell kristályosodjon a fejében, hogy az ő márkája, terméke, szolgáltatása miben más és mitől jobb, mint a versenytársaké, ráadásul már nemzetközi szinten, amellett azt kell a zászlajára tűznie, hogy láttatni kell magamat. Ez a legfőbb. Tehát, hogy ott kell lenni. Ez igaz online és offline platformokra, ez igaz B2B szájtokra, igaz az EN adatbázisára, igaz egy kiállításra, ahova ki kell menni. Ha nem is kiállítóként, de minimum látogatóként, azért, hogy kapcsolati tőkéket az ember, vagy kapcsolati tőkét ápoljon, illetve próbáljon építeni. Ugyanígy az EN-es rendezvényekre, ugye Eszter is számtalanszor elmondta, hogy a kapcsolati háló mennyire fontos, és tényleg ezt ne feledjük, hogy üzlet az cég és cég között, inkább azt mondom, hogy a tranzakciók cég és cég között zajlanak, de üzlet ember és ember között köttetik. És nem racionális elveken. Tehát nagyon szeretjük azt gondolni, hogy B2B-be csak az ár dönt, ez nem igaz. A személyes ismerettség, a bizalom sokkal nagyobb súllyal esik latba, mint azt gondolná az ember. Szóval, hogy ezért érdemes szerintem mindenképp a szolgáltatást igénybe venni, mert nagyon kevés kenyeret kér, ha lehet így fogalmazni, nagyon pici idő-energia ráfordítás, viszont a ROI-ja, a lehetséges megtérülése óriási. Kávé, miért ne csinálnád, mert hogy mi bajod lehet tőle, hogyha minimum az adatbázisba legalább beregisztrálnak, és beesik onnan 2 lead. Viszont azt szeretném leszögezni, és ez nagyon fontos mondanom, ami semmi esetre se szeretnék kikerülni, hogy ne azt várja senkitől az EN-től, hogy üzletet kössön helyette. Tehát az EN az arra jó, hogy kapcsolatot hozzon, információt szolgáltasson, segítsen abban, hogy lehet üzletet kötni, de üzletet azt neked, vagy nekem, teljesen mindegy, az adott cégnek kell megkötni, és az a vevő, hogy mennyire lesz elégedett az ügyfélszolgálattal, az account managerrel, a válaszok gyorsaságával, itt fog eldőlni az, hogy lesz belőle üzlet, és nem az EN oldalán.
Szóval ez egy nagyon fontos mondani való, hogy magunkkal kell azt vigyük, hogy erre stratégia kell, hogy legyen kész, folyamatok kellenek, hogy legyenek, hogy ne az, hogy beesik a lead, és akkor ott megy a vakarózás, hogy most mit is kéne vele kezdeni, hanem ott már erre egy kiforrott folyamat legyen, beszéljünk már angolul minimum, meg hát szóval ilyen alapdolgok, hogy a honlapunk legyen kész, nemzetközi szinten értelmezhető módon, és a többi, és a többi. Tehát, hogy sokszor nem ott bukik el a sztori, hogy az ENN nem tudott segíteni rajtunk, neki nem is az a feladata alapvetően. Így az év végéhez közeledve fontos az is, hogy ne csak az idei sikereket értékeljük, az idei eredményeket, hanem beszéljünk egy picit a jövőbeli tervekről. Hogyan készül az EN a 2025-ös évre? Mi szeretnénk nagyon-nagyon-nagyon sok vállalkozást meglátogatni, céglátogatásokat szervezni, illetve a meglévő ügyfelekkel is felvenni újra a fonalakat, hogy ki meddig jutott el, hiszen nálunk az is nagyon fontos, hogy a szolgáltatás az nem egy kérdés-válasz, hanem ez egy folyamat, amiben igyekszünk végigkísérni a vállalkozásokat, megnézni, hogy meddig jutottak azokkal az információkkal, amit tudtunk adni, van-e szükség valami újdonságra, kell esetleg noszogatni a külföldi partnert, és hogy ez tényleg egy folyamat legyen, amiben mi egy segítő külső munkatársként igyekszünk nekik segíteni, ha már a bizalmukba avattak, és nagyon-nagyon lelkes kollégáim vannak, akikre nagyon büszke vagyok, és mindenki más-más témában nagyon speciális tudással rendelkezik, és az is nagyon fontos, hogy ez egy nagy család országosan is, illetve nemzetközi szinten is, tehát abszolút tudunk abban is támaszkodni a kollégákra, hogy akár például mondjuk iparjogvédelemben mi egy bizonyos szintig tudunk segíteni, de mondjuk a pécsi kollégáknál van felsőfokú iparjogvédelmi ügyvívő kolléga, aki aztán tovább tudja segíteni a cégeket. Most itt a Laciék legújabb termékkörére vonatkozóan is eszembe jutott, hogy akár sok-sok minden másban is tudunk segíteni, úgyhogy én azt gondolom és azt javaslom, hogy bátran keressenek bennünket mindenféle kérdésben. Biztos vagyok benne, hogy fogunk tudni további segítségeket adni. Idén 30 éves a Csongrád Csanádi Kereskedelmi és Iparkamara, eddig szinte egyik vendégünket sem engedtük el a podcast stúdióból, anélkül, hogy ne kértünk volna valami útravalót a vállalkozások számára a következő 30 évre, vagy akár a 2025-ös évre. Mit üzennétek a Csongrád Csanád vármegyei vállalkozóknak? Mondom a realista verziót, kössék fel a gatyájukat, semmi jóra ne számítsanak, minden négyzetcentiméterén meg kell küzdeni, ez biztos, és a jövő ez erről szól, tehát nagyon nehezen tudom elképzelni azt, hogy bárki kényelmesen hátradőlhet a közeljövőben. Nyilván lesznek strukturálisan olyan iparágak, meg cégek, ahol éppen azért jól megy, mert úgy alakulnak a külső tényezők, de pont ez a lényeg, hogy annyi külső tényező hat már ránk, és olyan radikálisan, és olyan eszeveszett ütemben és kiszámíthatatlan módon gyakorlatilag üzleti tervet készíteni szerintem már egy évre is üveggömbjóslás. Tehát, hogy egyszerűen nem. Tehát föl kell kötni a gatyát, nagyon agilisan kell hozzáállni minden változáshoz, és el kell fogadni azt mentálisan, pszichésen, hogy így kell berendezkednünk, ez a vállalkozói lét, ez a vállalkozói valóság. Most egyébként nem csak Magyarországon, szerintem ez világszinten is kijelenthető. Ha kívánni kellene, az a nem reális része, de azt kívánom minden vállalkozó bajtársamnak, hogy hagyunatkozzunk legalább egy picit majd a közeljövőben, de erre, mint mondtam, nem sok esélyt látok, úgyhogy hajrá! Hasonlóan látom én is a helyzetet, az biztos, hogy leginkább a rugalmasságban, alkalmazkodókészségben kell fejlődnie mindenkinek, és ehhez elengedhetetlen, hogy inspirálódjunk egymástól, igyekezzünk jó gyakorlatokat ellesni a vállalkozásoktól, egymástól a rendezvényeken is, mindenhol mindenféle lehetőséget magunkba szívni. A szervezet szintjén is azt gondolom, hogy ezt be kell építeni, hogy a kollégák is merjenek és tudjanak ötletelni, innoválni, mert hogy most már az innováció és a digitalizáció nem azt gondolom nem lehetőség, és nem gondolkozni kell rajta, hanem csinálni kell mindenkinek, és ebben igyekszünk kamara szintjén is mindenféle segítséget megadni. Hát én pedig azt tanácsolom önöknek, hogy a hallottak alapján keressék bátran a Csongrád Csanádi Kereskedelmi és Iparkamarában működő Enterprise Europe Network délalföldi irodáját, keressenek bennünket bátran, és ha minőségi műköröm alapanyagra van szükségük, akkor pedig szívből ajánljuk a Mystic News Hungary Kft-t. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést nektek. Köszönjük szépen! Köszönjük!